Sziasztok! Ma egy rendkívül fontos témáról fogok beszélni, amely alapjaiban érinti az egészségedet. Azokról az élelmiszerekről lesz szó, amelyeket talán nap mint nap elfogyasztasz, anélkül, hogy tudnád, milyen káros hatással van a testedre. Ez az 5 étel, amelyről ma szó lesz, valójában emberi fogyasztásra alkalmatlan, és részletesen el is magyarázom, hogy miért. Ezen élelmiszerek rendszeres bevitele hozzájárul a krónikus gyulladások kialakulásához, megterheli a májat, károsítja a bélflórát, és hosszú távon akár olyan komoly betegségekhez is vezethet, mint a szív- és érrendszeri megbetegedések, cukorbetegség vagy akár a rák. Részletesen végigmegyünk azon, hogy ezek az ételek miként hatnak a tested különböző részeire. Ez a videó azért készült, hogy felhívjam a figyelmet ezekre a veszélyekre, és segítsek abban, hogy tudatosabban válaszd meg, mi kerül az asztalodra. Maradj velem, mert a videó végén néhány egyszerű, de hatékony tippet is adok arra, hogyan helyettesítheted ezeket az ételeket egészségesebb alternatívákkal. Ha fontos számodra az egészséged és a családodé is, akkor tarts velem, és nézzük meg együtt, hogyan tehetjük jobbá az életünket azzal, hogy tudatos döntéseket hozunk az étkezésünkben. Az első ilyen élelmiszer a növényi olajok kategóriája, amelybe beletartozik például a napraforgó olaj vagy a repceolaj, illetve az általános növényi olaj néven ismert termékek. Ezek szinte minden háztartásban megtalálhatók, és nagyon sokan még mindig ezeket használják például a hétvégi rántott hús sütéséhez, vagy például a gyerekeknek készített sült krumpli elkészítéséhez. Őszinte leszek veled, amikor ezeket az olajokat használod, valójában mérgezed magadat és a családodat. A növényi olajok, például a napraforgó, repce, szójaolaj előállításának folyamata rendkívül intenzív ipari körülmények között zajlik, amely során számos kemikáliát és durva eljárásokat alkalmaznak. Az olaj kinyerésére gyakran hexánt használnak. A hexán egy szénhidrogén, amelyet kőolajból nyernek ki. Ez egy színtelen, rendkívül illékony és gyúlékony oldószer. A hexánt nem csak az élelmiszeriparban használják, hanem ipari tisztítószerként, festékhigítók, ragasztók alapanyagaként, valamint textil és bútoripari zsírtalanítóként is. A világ leggyakrabban használt növényi olajainak például a szója, repce, napraforgó, gyapott mag és földi mogyoró olaj kivonásában kulcs szerepet játszik. A hexán egyébként ismerten neurotoxikus. Az olajokat a feldolgozásuk során extrém hőhatásnak teszik ki, ami oxidációt idéz elő. Ez szabad gyökök kialakulásához vezet, amelyek hozzájárulnak a gyulladásos folyamatokhoz és sejtkárosodáshoz a szervezetben. Majd műanyag flakonba csomagolják őket, amelyekből antimon és egyéb vegyületek oldódnak ki az olajba, amit te szintén beviszel a szervezetedbe. Ezek az olajok rendkívül magas omega-6 zsírtartalmúak, különösen linolsavban gazdagok. Az omega-6 és az omega-3 zsírsavak arányának felborulása krónikus gyulladásokhoz vezethet. Az ilyen olajok rendszeres fogyasztása összefüggésbe hozható a szív- és érrendszeri betegségekkel, elhízással, anyagcserezavarokkal és inzulinrezisztenciával. Kevesen tudják egyébként, hogy ezeket az olajokat eredetileg ipari célokra használták, például hajókenőanyagaként, motorolajokban vagy más gépi alkalmazásokban. Sajnos mára ezek az ipari melléktermékek az emberi táplálkozás részévé váltak. Szinte minden előre csomagolt élelmiszerben, snackekben megtalálható. Ha megnézed a csomagoláson az összetevőket, látni fogod, hogy 90%-ban szinte mindegyik tartalmazza ezeket a mérgező olajokat. Rendkívül olcsó az egészséges társaihoz képest, ezért is használják őket világszerte szinte minden csomagolt feldolgozott élelmiszerben. A második az asztalisó, amely minden étteremben és akár otthon is az asztalodra kerül, valójában egy iparilag feldolgozott termék, amely komoly egészségügyi kockázatokat rejt magában. Az asztalisót sóbányákból nyerik ki, az oldatot vegyi anyagokkal kezelik, hogy eltávolítsák az úgynevezett szennyeződéseket. Viszont ezek a szennyeződések valójában nagyon hasznos ásványi anyagok, például magnézium, kalcium, kálium, amelyek természetes formájukban előnyösek lennének az egészségünkre. A sót majd klórral vagy kénsavval kezelik, hogy vakítóan fehér színt kapjon.
Kb. 760 Celsius fokon szárítják, ami megváltoztatja a természetes kémiai szerkezetét, így a só teljesen elveszíti a természetes tulajdonságait. Az asztali só akár 2%-ban tartalmazhat csomósodásgátló és stabilizáló anyagokat, például alumíniumszilikátot, nátriumferrocianidot vagy ammóniumcitrátot, amelyek hosszú távon toxikus hatásúak lehetnek. Az asztali sóhoz jódot is adnak, amely az egészség szempontjából nélkülözhetetlen nyomelem, azonban ennek csak körülbelül 10%-a biológiailag hasznosul, és ahhoz, hogy elegendő jódot vegyünk magunkhoz, annyi sót kellene fogyasztani, ami már halálosan káros lenne. Az asztali só szinte teljes mértékben nátriumkloridból áll, és a természetes ásványi anyagok hiánya miatt szervezetünk számára megterhelő. Magas vérnyomást, gyulladást okozhat, illetve a benne található mérgező anyagokat, például az alumínium származékok és a csomósodásgátló anyagok nagyon rossz hatással lehetnek az idegrendszerre. A harmadik mérgező élelmiszer a cukor. A cukor káros hatásairól ma már egyre többet hallanak, de nagyon fontos, hogy pontosan értsük, miért jelent veszélyt az egészségünkre, különösen a hozzáadott cukor, amely szinte minden feldolgozott élelmiszerben jelen van. A cukor az egész testben gyulladást idéz elő, ami az egyik alapja a számos krónikus betegségnek, például a szív- és érrendszeri problémáknak, az ízületi gyulladásnak és a cukorbetegségnek. Emellett tönkreteszi a bélrendszerben található jó baktériumokat. Ez különösen veszélyes, mert az immunrendszerünk körülbelül 80%-a a bélflóránkból származik, és amikor rendszeresen fogyasztod a cukrot, lassan elpusztítod ezeket a hasznos baktériumokat, ezáltal gyengíted az immunrendszeredet és fogékonyabbá válsz a fertőzésekre. A cukor nagyon gyorsan megemeli a vércukorszintet, ami inzulinválaszt vált ki. Az inzulin feladata, hogy a felesleges cukrot eltávolítsa a vérből és elraktározza azt. Ha rendszeresen túl sok cukrot fogyasztasz, a felesleg zsírrá alakul, ami súlygyarapodáshoz vezet. A cukor hozzájárul a glikációhoz, amely során a cukormolekulák kötődnek a fehérjékhez és a zsírokhoz, károsítva a sejtszerkezetet. Ez a folyamat felgyorsítja a bőr öregedését, ráncosodáshoz, valamint a szervek és az erek károsodásához vezet. A hozzáadott cukor rendkívül addiktív, és az agyra gyakorolt hatása hasonló a kokain működéséhez. Amikor cukrot fogyasztasz, az agyban dopamin szabadul fel, ami boldogságérzetet kelt. Ez ugyanaz az örömhormon, amelyet bizonyos drogok fogyasztása vált ki, például a kokain vagy a nikotin. Az ismételt cukorfogyasztás a dopamin szint ingadozásához vezet, ami miatt egyre nagyobb mennyiségű cukorra lesz szükséged ugyanannak az érzésnek az eléréséhez. Így alakul ki a függőség. A negyedik az ultrafeldolgozott élelmiszerek, amelyek a szupermarketek polcain találhatók, dobozos, csomagolt, konzervált termékek, tele vannak adalékanyagokkal, tartósítószerekkel, színezékekkel, és az összetevőiket sokszor nem is ismerjük. A mesterséges anyagok és a hiányzó tápanyagok rontják az egészséget, ezen élelmiszerek savasító hatása megterheli a szervezetet, krónikus betegségeket okoznak, elhízást, fogyasztásuk 50%-kal növeli a szívbetegség kialakulásának a kockázatát, 58%-kal a mentális betegségek kialakulásának az esélyét, és 12%-kal a 2-es típusú cukorbetegség kialakulásának a kockázatát. Depressziót, inszomniát, gyomorproblémákat okoznak. Magyarul ezen élelmiszerek fogyasztása az életünket rövidíti meg. Az ötödik pedig a feldolgozott húsok, például a szalámi, virsli, sonka és a vörös húsok egyértelműen kapcsolódnak a rákos megbetegedések kockázatának növeléséhez. Az Egészségügyi Világszervezet az ilyen típusú húsokat az 1-es kategóriába sorolja a rákkeltő anyagok közé. Kutatások szerint a rendszeres fogyasztásuk, ami napi körülbelül 50 g, ami kb. Egy szelet békönt jelent, 18%-kal növelheti a vastagbélrák kockázatát. A feldolgozott húsok fogyasztása összefüggésbe hozható többek között a 2-es típusú cukorbetegség, szív- és érrendszeri megbetegedések, valamint a vesebetegség kialakulásával. Vegyi anyagokat, tartósítószereket tartalmaznak, magas telített zsírtartalma, sótartalma és adalékanyagai rendkívül károsak az egészségünkre.
Ígértem nektek, hogy jövök pár egészséges alternatívával a videó végén. Szóval, ha egészséges alternatívákat keresel a növényi olajok helyett, több természetes zsíradék áll a rendelkezésedre. Ha fogyasztasz állati eredetű termékeket, a ghee, vagy a tisztított vaj, a marhafagyú, a kacsazsír egy jobb választás lehet. A kókuszolaj az én személyes kedvencem, nagyon stabil sütés közben. Salátákhoz, hideg ételekhez mindig használj extra szűz olívaolajat vagy avokádóolajat, rendkívül jó hatással vannak az egészségünkre. Az asztali só helyett Himalája sót vagy keltasót ajánlok. A keltasó az én személyes kedvencem, nagyon gazdag ásványi anyagokban. Ez a só kézi módszerrel kerül kitermelésre, és nem finomítják, így megőrzi a benne található ásványi anyagokat. Körülbelül 80 különféle ásványi anyagot és nyomelemet tartalmaz, beleértve a magnéziumot, kálciumot, káliumot, vasat és cinket. Ezek az ásványi anyagok hozzájárulnak az egészséges elektrolit egyensúly fenntartásához, és fontos szerepet játszanak a szervezet különböző folyamataiban. Cukor helyett nyers mézet ajánlok, kizárólag a nyers mézet ajánlom egyébként, hiszen ezek nem mennek át hőkezelésen, és így megtartják a bennük lévő enzimeket és vitaminokat. A juharszirup és az agavészirup is jó választás lehet, ha már nagyon szeretnél valamit édesíteni. Édesítőszerek közül kizárólag a stíviát javaslom, a többi édesítőszert kerüld el, mert mind káros a szervezetedre. Az annyira istenített eritrit is, amit előszeretettel tesznek minden egészségesnek, titulált, előre csomagolt lisztkeverékbe. Egyes tanulmányok arra utalnak, hogy a magas eritrit szint a vérben növelheti a vérrögképződés kockázatát, ami hozzájárulhat a szívroham vagy a stroke kialakulásához. Nem kell, kerüld el, dobd ki, a testednek természetes élelmiszerekre van szüksége, egyél egy-két datóját, egyél meg egy banánt, vagy amilyen gyümölcsöt csak szeretsz. A gyümölcsökről soha nem fog kiderülni, hogy szívrohamot vagy stroke-ot okoznak, úgyhogy fogyaszd őket bátran.